egy évvel. Szeretettel köszöntelek benneteket, gyerekek, és szeretettel köszöntöm a szüleiteket is. Köszönjük, hogy eljöttetek a településünk egyesületért. Bocsánat, a településünk egyesület szervezésébe létrehozott ajándékoztáson. Tegnap is nagyon sokan voltak, akik együtt boroztak és együtt várták velünk a karácsony. Tegnap este voltunk itt többen, és ma is úgy látom, hogy sok érdeklődő van a mai napra is. Nagyon remélem, hogy ez hagyományá fog válni, és a jövőben is minden évben meg tudjuk ismételni, hogy a tiszaalpári lakosoknak az adományaiból tudjuk azokat segíteni, akik szeretnék ezeket az adományokat elfogadni. Köztünk van Lezsák Sándor országgyűlési elnök úr is, aki mindjárt egy pár köszöntő mondatot mond nektek, illetve majd utána az iskolások készültek egy rövidke műsorra, azt követően pedig kiosztjuk az ajándékokat. Békés boldog karácsonyt kívánok mondani otthonnak! Tisztelettel köszöntöm az ifjú hölgyeket, ifjú urakat, meg a hosszabb ideje fiatalokat. Elmondok egy történetet. Lehet hallani hátul is? Elmondok egy történetet. Esztendőkkel ezelőtt, december 20-án jöttem ki a parlamentből. Késő este volt, 10 óra. És az őr átenged a lánc mellett, és akkor meglátok egy házaspár, nyugdíjas lehet, az asszony kirántja a férjen karjából magát, rohan felé, elkezd kiabálni nekem. Tessék már jönni, tessék már jönni, tessék segíteni, hát mi történt, hát felháborító, hát ezt nem lehet, hát csináljon már valamit. Nézek fel, mondom, mi történt. Tessék jönni, tessék megnézni. Nem nézek meg. A jászol, a jászol. Ott van a jászol, ott van ugye a parlament előtt a jászol. Hát ellopták a kis Jézuskát. Ellopták. Nézi, megyek oda, valóban nincs a jászolba. Mondom neki, de még nem született meg. Majd 24-én esetek majd oda. Azt mondja a férje, mondtam neked, Zsuzsika, mondtam neked, nem összevesztem. Úgy békítettek őket, aztán boldog karácsonyt kívántunk egymásnak. Hát ezt kívánom én is az alpáriaknak. Köszönöm, hogy ebben a szemelkérdő esőben itt állunk. Elhoztam magammal a hármasiker unokából kettőt. Nem én mondtam nekik, hogy jöttök velem, hanem ők kértek, hogy nem mehetnénk el, mi is ugyanúgy tennek. Boldog karácsony! Köszönjük! Ti
tiszta fény, mőre cseppnyi ránk, jó kedv könyhelyek. Ha másod nincs is, ezt add tovább. Van még gondolat, mi átadhatunk, s van száz pillanat, mi szétoszthatunk. Jót még bárkinek, a tiszta fény bőre cseppnyi lánc, jó kedv könyhelyet, ha másod nincs is. Szép a fenyő télen-nyáron, sose lesz minden medálom. Ágára jég szikrázik, a zöld fenyves csak pompázik. Nagy karácsony immár eljön, érkezik az új esztendő. Még a mező dermed fázik, a zöld fegyves csak pompázik. Csillika minden ágat, csillag, villag, csupa drága. Szép mennyei üzenet, kis Jézuska született. Jó gyermekek mindig ülnek, kályha mellett körben ülnek. Arany meg lájtak, minden füvet átutak.